Szeretettel köszöntöm a megjelent hallgatóságot, és az online nézőket is üdvözlöm. Kőszeg Sára vagyok, a mai Freud Café házigazdája, és szeretném megköszönni a program megvalósulásáért a Magvető Kávézó munkatársának, Bauer Andreának, és a szervező munkáért, Sütő Attilának a technikai háttér biztosításáért. Szeretném kérni, hogy a résztvevőket, hogy az előadásról ne készítsenek se kép, se hangfelvételt. Mi felvesszük az előadást, a beszélgetést, ami azt követi, azt már nem. Akkor bemutatnám röviden a programot azok számára, akik még nem vettek részt Freud Cafén. Ez a program a 2010-es években indult a Magyar Pszichoanalitikus Egyesület szervezésében, egy ilyen ismeretterjesztési célból, azzal a céllal, hogy közérthetően beszélgessünk olyan lélektani jelenségekről, témákról, ami sokunkat érdekelhet, érinthet. Általában olyan előadókat kérünk fel, akik amellett, hogy gyakorlott, tapasztalt terapeuták, a kortárs pszichoanalitikus szemléletet is képviselik. A program két részből fog állni. Az első felében elhangzik az előadás, ez kb. 50-60 perces időtartalomban, és azt követi egy 30 perces beszélgetés a közönség bevonásával. Ennek a moderátora Kovacsics Leila lesz. Lehet kérdezni az előadótól, illetve hozzászólni az előadáshoz. És akkor bemutatnám a ma esti előadónkat, Felházi Anettet. Ő kiképző pszichoanalitikus, a Pszichoanalitikus Egyesület titkára. Klinikai érdeklődése középpontjában elsősorban a korai sérülések, traumák vizsgálata és terápiás megközelítése, kezelési lehetőségei állnak. Anett nagy érdeklődéssel figyeli és olvassa a megjelenő szakirodalmat, hogy minél jobban tudjon segíteni a terápiás gyakorlatban. Előadott, írt már destrukció, negatív kötődési minták és perverz kapcsolódások, imposztor érzések, mohóság és fukarság témákban. A konferencia megjelenések mellett fontosnak tartja a pszichológia, a pszichoterápia népszerűsítését is. Előadásának címe Feltáruló tudattalan, a test és az érzelmek kapcsolata. Fogadják szeretettel az előadást. Köszönöm szépen ezeket a kedves szavakat, és különösen a meghívást, és előre is köszönöm a figyelmet a kedves közönségnek. Szerintem ilyen felváltva fogom tegezni, magázni, hogyha nem probléma, de olyan jó kis családiasan ülünk itt, hogy lehet, hogy a tegeződés az közelebb lesz hozzánk. Szerintem a lényeges dolgokat akkor elmondta a kedves Sára rólam, úgyhogy bele is fognék az előadásba, és az előadásomat úgy terveztem, szoktam ilyen spontán dolgokkal, ami éppen befut a héten, és éppen a héten a Edith Egernek a Döntés című könyvét olvastam, gondolom sokunk túl vannak rajta, meg tervezik is, és ott szembe jött néhány mondat velem, ezzel kezdeném akkor. A főhős Edith Eger túlélő, holokauszt túlélő, és ezeket a sorokat már az 50-es években írja, amikor Amerikába emigrált. Szerencsésen megszabadulva a haláltábortól. A következő. Egyrészt, arra emlékszem olyan jól erre a filmre, mert nagy hatást tett rám. Két módon is. Egyrészt, mert miközben ott ültem a családommal, pattogatott kukoricát majszolva a sötétben, olyan elégedettség töltött el, amely már megfoghatatlan volt nekem. Átjárt a hit, hogy minden rendben van, hogy boldogan élhetünk, magunk mögött hagyva a háborút. De maga a film, a szereplők és a történet megrázó erejű felismerésként csapott le rám. Valami letépte a gondosan kialakított állarcomat, és hirtelen szembe találtam magam a saját éhségemmel. Szóval a filmekkel találkozunk, karakterekkel találkozunk, könyvekkel, történetekkel találkozunk, és ezek többé-kevésbé hatnak ránk. Utána ezt a nagyon komoly, tudományosan előkészített előadást elkezdenénk, a mélyét. Egy játékra inspirállak benneteket. Egy picit gondolkodjatok, egy kicsit nézzetek befele, és találjátok meg azt a karaktert,
ami hatott, vagy hat, jelenleg is rátok, filmbeli, sorozatbeli, könyvbeli karaktert, ami olyan nagyon közel állt, vagy valamiért nagyon fontos volt, akár a múltban, vagy akár a jelenben, vagy nagyon-nagyon dolgoztat. Erre egy néhány másodpercet szálljunk, nem kell ennél több, ami éppen fölbukkan. Egyik ismerősöm mondta, hogy a barátja annyi sorozatot néz, és így fogalmazta meg, hogy nagyon dolgozik valami, nagyon próbál valamit feldolgozni. Hogyha megvan a karakter, akkor szerintem ezt így rakjátok zsebre, aztán megnézzük, hogy ennek a karakternek mi lesz a sorsa az előadás végén, hogyha van kedvünk, egy kicsit rá is nézhetünk. Akkor egy diát kérnék szépen, miről fogunk beszélgetni, akkor túl vagyunk a mi hatott rád leginkább első kérdésen. Szeretném bevezetni a tudattalant. A tudattalant úgy, mint a gondolkodás és a tapasztalás minőségét. Nem lesz annyira unalmas, sok esetvinyetát hoztam, és sok metaforával szeretnék dolgozni. A test és az érzelmek kapcsolatáról és egy kicsit egy ilyen eszmetörténeti modellfejlődéssel mutatnám be, modellek és perspektívák lesznek. Próbáltam azért valamennyire érthetően, egy kicsit átdolgozva visszaadni. Modern pszichoanalitikus elméletekről lesz szó, új fejleményekről, más tudományágakból beszivárgó fontos tényekről, amiket a pszichoanalízis próbál felhasználni a terápiái során. A testi tudattalanról elsétálunk a terápiás szobámba, és beszélgetünk egy kicsit az üres fájdalomról, hogyan lehet egy hiányzó emlékezettel együtt lenni, és aztán a előadás második felében pedig a karakterekkel való munka, a képzeleti tevékenység serkentése és annak talán a terápiás hatása, amit remélek, hogy a hétköznapokban és a terápiában is jól lehet hasznosítani, és néhány esetrészlettel is készültem. Akkor a tudattalant vezetném be, most csak ilyen okos puskáim vannak, de hogy azért egy kicsit kényelmesebb lesz. Én is lássam. Na, szóval a tudattalan. De mielőtt a tudattalanról beszélnék, a tudatra helyezem a hangsúlyt. Gondolkodás, érzékelés, megfigyelés, reflektivitás során szerzett tapasztalataink összessége. Tehát el tudjuk képzelni a tudatot, mint fókuszt. Azzal az eretnek gondolattal folytatnám, hogy olyan entitás, mint tudattalan nincs. Álom, kérdezhetnék, az éppen tudatos, hiszen emlékszünk rá. Ez a fajta tudattalan entitás elmélet a Freud idejéből származik, ő álmodta meg azt egy ilyen börtön metaforával, hogy a tudattalan egy olyan birodalom, ahol a tudatosságon kívül eső tartományban elfogadhatatlan, impulzív, most nem írtam ki, tiltott, fenyegető, szégyenteljes, tehát ilyen elutasított, az én számára elutasított érzések és fantáziák laknak, és ez egy dinamikus elképzelés, ezek ilyen elfojtással, elnyomással csúsznak bele a tudattalannak a Freud által elképzelt tartományába. De sokkal könnyebb úgy gondolni erre, hogy ez egy metafora, a tudatos és a tudattalan aspektusai az élményvilágunknak. Tehát, hogy nem valami alatt, vagy valami mélyebb szinten, nem egy hely, vagy egy dolog, hanem szerintem legjobban úgy tudjuk elképzelni, hogy a tapasztalásunknak a minősége. Tehát, hogy mi kerül a tapasztalásunkba, amire nagyon fókuszálunk, nyilvánvalóan az a tudatos, és amire nem tudunk, nincs a tapasztalásunknak rálátása, azt nevezhetjük talán tudattalannak. Tehát ebből kiindulva valamit tudatossá tenni, azt gondoljuk arról, hogy szavakba, képekbe, gondolatokba formálni. A tudatosság nem egy passzív tároló, hanem igenis egy ilyen aktív átalakítás, ábrázolás, ebből a káoszból, ami a tudatunknak a peremén van, abból valami fajta formát szeretnénk kitalálni, és a forma segít nekünk a későbbi szabályozásban. A fogalmat nem vetjük el, hiszen nélkülözhetetlen a hétköznapi életben és a tudományos gondolkodásban is. Említettük az álmot, ez egy nagyon érdekes gondolat, most tudatosodott bennem is, hogy hát az álom az nem a tudattalan az, amire emlékszünk az álom után,
hanem egy alvás közbeni élmény, amire emlékszünk. Tehát azt tudjuk visszahozni, amire emlékeztünk. Tehát ez egy álommunka, aminek igenis, hogy a tudathoz van leginkább köze. És ezt az élményt ki, hogy a maga módján, valaki személyesen, valaki a terápiájába kidolgozza, aktuál kontextusba helyezi. De egy dolog azért igaz, vagy hát sok minden igaz, de az főképp, hogy látens jelentést hordoz. És ezt a látens jelentését kell megértenünk, vagy jelentésekkel kell valamit ellátnunk, ami nagyon homályos és nagyon diffúz. Az álomgondolkodás arra nagyon jó, hogy valamilyen más perspektívából tapasztaljuk meg önmagunkat, tanulhatunk magunkról, és megvizsgálhatjuk ezeket a látens jelenségeket. Egy kedves paciensem, feketeöves pszichoanalitikus jelölt, vagy tanuló mondta, hogy na most van egy ilyen furcsa konfliktus az életében, valami homályos, most jó lenne egyet álmodni, és akkor álmodik egyet, és tényleg az álommunka bekerült már a terápiának a világába. De miután itt ebbe a gyönyörű magvető kaféba, illetve itt a könyvek világában vagyunk, van egy másik metafora is, egy irodalmi metaforám is. Gondoljunk el bármilyen szöveget, amiben vannak szavak. És ha belegondolunk, a jelentés sem a szavak mögött van, hanem a szavakban. Tehát ez egy kicsit olyan, mint a tudattalan. Tehát, hogy nincs a szavak mögött semmi. Az általuk keltett hatásokban van jelentés, de a szavak mögött nincs. Ami a rendelkezésünkre áll, az a tudat, és hát amit Freud tudattalannak nevezett, azt arra gondolhatunk úgy, hogy a tudatnak valamilyen minősége, vagy a tapasztalatnak valamilyen minősége, és nem egy második elme. De hogy hogyan tárul fel ez a tudattalan, a tudat fele, hogy hogyan alakul át, hogyan strukturálódik, arra sok példát hoztam. Most jön a varázslatos tudomány rész. Na nézzünk. Egy terápiás előszobai jelenetet. Hogy miért ezt az előszobai jelenetet hozom, hamarosan ki fog derülni. Kliensem röviddel a kezdés előtt elmegy WC-re. Én egy másik helyiségben tartózkodom, és a terápiás szobában szoktunk összetalálkozni, amikor beérünk. A mozgását nem érzékelem olyan tisztán, úgy érzem, hogy most már be kellett menni a terápiás szobába, és elindulok én is azzal a ritmussal, és a folyosón a villanyt látom, föl van kapcsolva, dur lekapcsolom. És belépek a szobába, és nincs ott a paciens. Rögtön kapcsolok, hogy a sötét WC-ben maradt. Futok, igyekszem felkapcsolni a villanyt. Szóval, hogy vagyunk a tudattal és a tudattalannal. Benne maradt ez az eset, elgondolkodtatott, és ahogy az óra folyt, egyre inkább előkerültek a kliensnek a ráhangolódási igényei, frusztrációi, hogyan hangolódtak rá, hogy nem, és behozom a történetet, ami történt közöttünk a óra elején. A kliens tudatában van annak, hogy nem jelzi, hogy elmegy WC-re, nem akar zavarni, nem akar megterhelni a szükségleteivel, úgy tesz, mintha ott sem lenne, hogy ne haragudjak meg rá, hogy ő itten zavarkodik. Annak azonban nincsen tudatában, hogyha nem jelez, mert el akar tűnni, akkor nem fogom érzékelni őt, és újra megsérül, mondjuk amikor rákapcsolják a villanyt. Beszélgetünk, és a beszélgetés során világossá válik, hogy a kliens nagyon is szeretné, hogyha éppen a gondolatait találnánk ki, mint egy csecsemőnek. És közben nagyon fél, hogy mind a ketten ettől a helyzettől, amit valahogy előidézett és létrehoztunk együtt, megszégyenülünk mind a ketten. Talán nem nehéz kitalálnunk, vagy narratívát találnunk arra, hogy gyerekkorában mit kellett átélnie a szüleivel való kapcsolatban, neki kellett monitoroznia a nagyon depresszív anyját, nem a saját szükségleteit háttérbe kellett szorítania, és hát sokszor próbálkozott azzal, hogy elbújt, és nem keresték meg. Én megtalálom, nem marad egyedül, nem marad a sötétben. És talán ez az eset elvezethet bennünket oda, hogy átéljük, hogy a tudattalan leginkább a cselekvésben tud megmutatkozni, és hogy olyan szerencsések vagyunk, hogy erre nyitottak vagyunk, mint terapeuták, és talán legyünk
hétköznapi emberként is nyitottak arra, hogy mi van közöttünk, mi bontakozik ki közöttünk, ennek mindig van valami fajta jelentése. Tehát amit most bevezetek, a szubjektumok közöttünk lévő közös mező, közös tér, aminek van egy közös jelentés tartománya, amiben együtt vagyunk, együtt hozunk létre cselekvéseket, és együtt hozunk létre fantáziákat. És hát amire ezt szeretjük felhasználni, hogy olyan korai kapcsolati minták is ki tudnak bontakozni, mint az előző esetben. Ezeket megcselekedjük, de aztán, ha behozzuk és tudunk róla gondolkodni, akkor felhasználhatjuk a fejlődésben. Most nem akarok itt ilyen őrültnek tűnni, de a következő példám is ilyen előszoba jelenet, hiszen az a tárhelye ezeknek a kicsit misztikus, kicsit mezőszintű, közös tudattalan élményeknek. Hát a következő paciens járt sokkal jobban, csönget, és azt gondoltam, hogy beengedtem. Még egy pár percet ott eltöltöttem, szintén ebbe a külön helyiségbe, bemegyek a szobába, nincs ott. Hol van? Kiszaladok, kinyitottam a bejárati ajtót, és ott állt. És halucináltam? Mi történt velem? Mit vettem le ebből a közös mezőből, a közös terünkből? Tudtunk erről beszélni, azért ez egy megdolgozott kapcsolat volt, és hát kiderült, hogy nem nagyon vették észre ezt a klienst, nem nagyon figyeltek rá, láthatatlan volt, és tulajdonképpen ezt mesélte el nekem ezzel a közös történettel, és tudtunk erről beszélni, amiért ez nagyon fontos, hogyha erre a beállítódására, attitűdjére, kapcsolati mintájára rálát, jobban megértheti azt az elkerülő attitűdöt, amit kialakított, ezt a borzalmasan erőteljes függetlenedési igényt, amit a kapcsolataiban is kialakít. Tulajdonképpen egy életre kell traumatikus élményt tudott elmesélni. Na, mit gondolnak, hogy ez a jelen vagy a múlt? Hogyan gondolkodjunk erről? Hozott valamit a múltjából, a jelenben éltük át. Van-e múlt? Bólogassunk. Hát van múlt, de a múltnak már nincs jelentősége, mint múlt. Tehát nem a múltat rekonstruáljuk, hanem minden idő együtt van a jelenben. Múlt is. A múlt olyan benyomások formájában él bennünk, ahogy a fának a keresztmetszetét el tudjuk képzelni, mindegyik évnek, mindegyik jó évnek, rossz évnek, sérülésnek, például az erdőtűz miatti sérülés mondjuk felfogható egy traumának, egy veszteségnek, egy szeparációs szorongásnak, egy balesetnek, és amikor kapcsolatba kerülünk, a jelenben vagyunk, és kapcsolatba kerülünk valakivel, ez megjelenik, ez a rétegzettség itt a jelenben. És nem az a célunk, hogy mi volt pontosan akkor, amikor kilépett és elcsúszott a lépcsőn, és az anyukája pofon vágta. Az a lényeg, hogy ő ebből mit hordoz, és hogyan jelenik, és tudattalanul mit hordoz, mert nagy részét nem is tudja átélni. Egy nagyon érdekes jelenséget világítanék be, és ez tényleg már egy kicsit ilyen misztikus, de maguk a pszichoanalitikusok is igazából most ismerkednek ezzel a fogalommal, amit Winnicott már sok 10 évvel ezelőtt behozott, ez az összeomlástól való félelem. Az összeomlás valami nagyon korai időszakban történik, egy traumatikus összeomlás, valami magára hagyatottság, valami borzasztó nagy fájdalom, amit az egyén, tehát így gondoljanak a 0-tól 3 éves korig legalább, vagy a 0-2 között megtapasztal, megtörténik vele valami érzelmi fájdalom, valami szörnyű szorongás, de nem tudja átélni, hiszen még az énje maga is olyan integrálatlan, hogy nem tud ezzel dolgozni. És azt gondoljuk, hogy nagyon sok ilyen tapasztalatot hordozunk magunkkal, nem sokat, de hordozhatunk magunkkal ilyen megtapasztalt, de át nem élt tapasztalatot, ami megjelenhet a későbbi szorongásainkba is, és ez általában, hogyha erről nem tudunk, nem beszélünk, nem hozzuk be kvázi a tudatba, ez a jövőre szokott vetülni, katasztrófától való félelemként jelenik meg, hipohondriá, tehát betegség, halál, katasztrófa. Tehát hogyha ezek nincsenek feldolgozva, nincsenek érintve,
akkor kivetülnek a jövőbe, és egy ilyen a jövőtől való rettegést alakítják ki. Szerintem ez egy nagyon fontos gondolat, de hát gondolatnak gondolat, de mit kezdünk vele? Hogy tudunk ezekhez a nem reprezentált, nem elgondolt élményekhez közel kerülni? Még egyet vissza. Ez az. Na, szóval itt az összeomlástól való félelemnek egy esete. Egy kicsit összetett eset, mert több rétegű az eset is, és több rétegű a személyiség, a esetben szereplő személyiségnek a személyisége, a tapasztalása. Egy szintén pszichoanalízisbe járó kliensem László éveken át csillapíthatatlan és lelki éhségről számolt be. Személyiségét egyrészt egy mohóság jellemezte, étel, ital, szexualitás, izgalmak iránti vágy, egy ilyen soha nem elég állapot. Meg akarom kapni azt, amit nem kaptam meg, mondja, dű, elégedetlenségérzést fejez ki. Kompromisszumokat, a határokat azt nem tudja elfogadni, az egy veszteség, az egy megalkuvás, nem költ drága ruhákra, közben nagyon fukar is, nem akarja, hogy az ő pénzéből mások meggazdagodjanak. Nem nagy lelkű a kollégáival, ezért nem is nagyon szeretik őt. A terápiás díjat is nyilvánvalóan nagyon drágálta, bár elég jól keresett. Érdekes az, hogy bizonyos szintig az értelmezésekkel el tudtunk jutni a mohóságának, fukarságának az értelmezésével, a korai érzelmi hiányokat fel lehetett tárni, de ahogy ez a narcisztikus, ilyen felfúvalkodott, vagy ilyen védekező követelőzés lecsillapodott az elfogadások és a gyász mentén, borzasztóan egy szorongásba csúszott vissza. És egyszerűen nem értettük, hogy mi történik. Agressziója, vetül ki, felgyullad a ház, elfolyik a víz, valami nagy katasztrófa történik. És amit tudtunk tenni, hogy tudtuk konstruálni, hogy őt nagyon pici babaként, ilyen egy éves korában bölcsödébe adták, és az egy nagyon komoly szeparáció volt, és elképzelhető, hogy ebben a szeparációban egy ilyen primitív agónia, egy ilyen szorongás, magára hagyatottság élményt élt át, amit megtapasztalt, de nem élte meg, nem voltak szavai. De ezzel, hogy erről tudtunk gondolkodni, talán egy kicsit könnyebben állt ő is ahhoz, hogy valószínűleg ugyan nem élte meg, de a katasztrófák ott jönnek, hogy valami szörnyű dolog fog történni. Ebben csak megint egy nagyon jó metaforát, annyit gondolkodtam metaforákkal. Szóval ez valami olyasmi, ez a tudattalan, úgy képzeljük el, hogy egy filmet, fotót készítünk. A fotót is ilyen fényérzékeny lemezre, hát mondjuk ezek a digitális fotók is ilyen bittekre, de hogy az alaplényege az, hogy egy ilyen filmérzékeny lemezre kerül a fény, de azt mi nem látjuk. Tehát, hogyha megnézzünk egy ilyen filmet, azt tudjuk, hogy ilyen speciális előhívókkal tudjuk előhívni, és az még mindig csak a negatív, és a negatívból lesz a pozitív. Én valahogy így tudtam elképzelni ezt a tudattalant, hogy valami nyoma marad, de addig nem férünk hozzá, amíg képpé nem alkotjuk. Na, most jönnek a nagyon-nagyon kicsit unalmas, de gondolom, hogy azért annyira nem unalmas, hogyha a tudattalanról, mint érzésről, szorongásról, diffuzitásról, káoszról gondolkodunk, és kicsit ilyen eszmetörténet, vagy pszichológia, filozófiai történeti összefoglalót hoztam, sorba haladva, hogy milyen szinteket érni. Nem tudom, hogy pszichológusok mennyien vannak, sokan, de gondoljunk a nem pszichológusokra is. Szóval az ösztönelméleti szint. Az ösztönöket úgy képzeljük el, mint ilyen diffúz, folyamatosan áramló belső ingerforrások. Például biztos mindenkinek eszébe jut Freudnak a halálösztöne, ami nagyon érdekes, mert ő a halálösztönt is úgy képzelte el, hogy a halálösztön arra szolgál, hogy ezeket a belső izgalmakat zéróra csökkentse a szervezet, mert ő azt mondta, hogy ez túl kaotikus, amiben élünk, az élő dinamika, és a halálösztön ezt célozza meg, hogy szervetlen állapotba kerüljünk. A test központi jelentőségű, mert hogy az izgatottság tulajdonképpen testi szinten tartalmazódik. Aztán később megjelenik ez a gondolat a Párizsi Szomatikus Iskolának a tanai között. Ők fedezik fel, hogy a fantáziaélet és az érzelmi szegénység jelenik meg a pszichoszomatikus betegeknél.
És ők azt gondolják, és ez is egy jó gondolat, ez tovább fejlődik később, hogy a test maga ezeknek az izgalmi, diffúz állapotoknak, és még izgalmakról beszélünk, nem érzelmekről, azok lerakódnak, pszichés reprezentáció hiányában úgy maradnak és elárasztják a testet. És ők azt gondolják, vagy talán mi is gondolhatunk így, hogy a test és a lélek egymástól elválasztódik. Valami zavar keletkezik a kettő között. Tehát nem kerül át a lélekbe, benne marad a testbe, egy ilyen irritáltsággal, izgalommal. Tulajdonképpen valami fajta zavar keletkezik a közvetítésben. Tehát, ami történik, hogyha a pszichés megküzdés nem elégséges, akkor, amint láttuk, ez a sok-sok izgalom, a fel nem dolgozott inger, bármilyen fenyegető élmény, és akkor itt a fenyegető élmény akár lelki szinten is megközelíthető, valamilyen összeomlástól való félelem, mint láttuk, de ugyanilyen félelmet kelt a megszégyenüléstől való félelem, a súlyos szégyen egyébként olyan szinten is megrázza a selfet, hogy igazi fenyegető élményt jelent. Elutasítás, stb. És akkor a test viseli a túlterhelődést, egy ilyen üzemzavar élmény fog létrejönni. Milyen korképeket tudnék megemlíteni? Többször említettem ezt a betegségszorongást, hipohondriát, evészavarok, tehát ott is látszik valahogy, hogy a test és a lélek nem nagyon találkozik össze, és egy baromi jó elmélet van, amit én szeretek használni, hogy az történik például egy ilyen evészavar vagy az anorexia esetén, hogy van egy pszichés konfliktus, egy érzelmi konfliktus, ami nem tud bekerülni a kapcsolatba, mert a kapcsolat nem biztonságos, és ez a konfliktus játszódik le a testen, mint kontrollélmény, mint autonómia élmény. Tehát így kerül a test a lélektani feldolgozás helyettesítőjévé. Aztán itt egyre ismerősebb elméletekkel tudunk találkozni, tárgykapcsolat elméleti szint, ami azt jelenti, hogy ezek a korai pszichés állapotok valamilyen kapcsolatnak a megéléséből születnek, vagy állnak elő. Például egy kapcsolat mellel a szájban, az egyfajta ilyen diffúz összetartozás, de látható itt is, hogy a kapcsolat és a testi érzelmi összetartozás valahogy egy tartályban van. Az érintés, tehát hogy egy kicsit ebből a kapcsolatból az érintés, az anyai érintés, az érintés hiánya, a jelenlét és a jelenlétnek a hiánya segíti finoman szépen az én és a másiknak az elkülönülését. Azonban, és a legtöbb probléma ebből szokott adódni, hogyha a self és a másik nem tud teljes mértékben, vagy problémásan különül el, akkor a saját test megélése valahogy kiesik ebből a self és a másik megéléséből, és eltárgyiasul. És egy ilyen elhatárolódó kapcsolati viszonyulást él át a személy, és elképzelhető, hogy az történik, hogy maga a testbe fordulás, vagy akár a testi betegség, valami fajta negativizmus segíti a self és a másik elkülönülését, mondjuk hasonlóan ahhoz, hogy a borderline serdülők farcolnak. Tehát, hogy valahogy a testet próbálják átélni, hogy megsegítsék a self és a másikkal való összefolyást, hiszen az ezzel a probléma, hogy a közelség iránti vágy, tehát hogy azért ha nem tudtunk igazán differenciálódni a másiktól, az azzal fenyeget, hogy összeolvadok vele. Tehát vágyom is rá, de az összeolvadástól is nagyon félek. A kapcsolati szintben a pszichés struktúra korai szintje testi, interszubjektív módon képződik. Itt is a tudatos tapasztalásban a testi érzelmi impulzusok vannak hangsúlyozva, és az elsődleges gondozókkal való érzelmi testi élményekből alakulnak ki a korai énélmények. A magélmény. Szerintem ez úgy elképzelhető, hogy az egész személyiségünk, identitásunknak a magja ezekből az interakciókból áll elő, és hogy ez mennyire sikeres, ez sajnos eldől az első életév során. Hogy mennyire lesz felépítve, mennyire lesz stabilizálva a selfünk, hogy milyen a ráhangolódás az anyának a csecsemő impulzusaira. És itt nem a verbalitás számít. Ritmus,
együttmozgás, hangnem, és ez se lesz egy új fogalom, ez alakítja ki ezt a procedurális vagy implicit kapcsolati tudást, amit hordozunk magunkba. Hát elméletileg ezek a szerzők azt mondják, hogy 1-1,5 éves korunkra már megvan a mintázatunk a későbbi kapcsolatainkról. Tehát, hogy az egy nagyon érzékeny időszak. És hát a mi témánkban azért fontos ez, mert megjelenik a nem elfojtott tudattalan, ahogy utaltam arra, hogy Freud dinamikusan az elfojtást hangsúlyozza a tudattalan kialakításában. Van olyan tudattalan, ami soha nem volt tudatos, és ezek a korai procedurális lenyomatok. Na, ezek már, ez számomra is nagyon, de biztos van közöttetek szakértő, hogy segít nekem. Azt mondom, hogy megpróbáltam megérteni ebből az egészből. Mert szerintem nagyon nehéz arról gondolkodni, amiről nem lehet gondolkodni, amire nincsenek szavaink a testi dolgokra, a zsigeri benyomásainkról, a korai testi, érzelmi interakciókról. Na, sok szónak is egy a vége. A interdisziplináris elméletek besegítenek nekünk, megpróbáljuk ezeket felhasználni, a kognitív idegtudományokat, a csecsemőkutatást, neurobiológiát valahogy hogy használjuk a terápiában, és a Damasio-nak van egy elmélete, ez is egy ismert elmélet, szomatikus markerek elmélete, ami azt jelenti, hogy ezek a belső történések, az affektivitás, a homeosztázis, az agytörzsi dolgok, a testi reakciók, az érzelmek mind segítenek a döntéshozásban, hozzájárulnak a döntéshozáshoz. És ez nagyon fontos, mert ez azt jelenti, hogy a lelki folyamatok nem csupán mentális jelenségek, hanem a testtel összefonódva működnek. Ezek is lehetnek tudatosak és tudattalanok, például tudatosak, hogy ha izgulunk, például amikor én jöttem előadni, volt egy kis gyomorgörcsöm, amiről pontosan tudtam, hogy izgulok, és azért ez nem egy könnyű helyzet, mert itt szégyen, meg egyebek így bejöhetnek. De van olyan, hogy tudattalan, például mondok egy nagyon egyszerű példát, hogy valakivel volt egy rossz élményem, ami egy ilyen bizalmatlanságot alakított ki, legközelebb találkozom vele, és van egy ilyen rossz érzésem. És pontosan nem is tudom, hogy mitől van ez a rossz érzésem, csak az a testérzés, ugyanilyen testi szintű érzés, és amitől nem akarok vele lenni. De hát ha arra gondolunk, hogy a depressziós állapotban ugyanúgy ott van a testiség, tehát nem csak a lelki szint, és hát a boldogság állapotaiban is a melegség a mellkasban, és a szerelem állapotaiban azok a bizonyos pillangók, tehát hogy nem tudjuk elválasztani a test és a lelki dolgokat egymástól. És tulajdonképpen az egészség szintje azon múlik, hogy ezek összhangban vagy bizonyos zavar mentén alakulnak ki, mert hogyha nincs ez mondjuk akár a tárgykapcsolati összehangolódás, interszubjektív összehangolódás, akkor ez az összefonódás is nagyon zavaros lesz. Aztán ez az embodiment forradalom, ez is egy abszolút új és friss és sokat használt forradalom, aminek az a jelentősége, hogy itt egyértelműen a test van a középpontban, és a test lesz a megismerés, a gondolkodás és a lelki folyamatoknak az alapja. A interakcióban van a testtel és a környezettel a lélek. A mozgás is benne van ebben a rendszerben, a mozgás befolyásolja a gondolkodást. Tehát itt az a félelmetes, hogy elkezdünk arra gondolni, hogy mennyi tudattalan, mennyi nem ismert, mennyi testi érzés önti el a gondolkodásunkat, és akár a döntéseinket. Tehát nincs olyan, hogy racionalitás, nincs éles elme, ez mi mind együtt vagyunk a korai testi érzelmi tapasztalatainkkal. Például, ahogy én most ennyire gesztikulálok, az azt is jelenti, hogy a gondolkodásomat próbálom mozgással összerendezni. Hát most csak úgy példának vannak olyan jópofa dolgok, hogyha kihúzod magad, van ilyen power posing, az segíti az önbizalmadnak a növekedését, például az ölelés, aminek neurokémiai folyamatai vannak. Hogyha arra gondolsz, hogy nehéz valami lelkileg, akkor a tested rögtön megjeleníti magát a fizikális nehézséget is. Tehát, hogy így tudjuk elképzelni, hogy így vagyunk egyben. Na, azért legyen egy kis eset is, ugye? Csak nézem az időt. Csak hogy így végigfussunk a perspektívákon. Pszichoszomatika, mint határhúzás, erről beszéltünk. A távollét, az anya-gyerek kapcsolatban a kötődési személy
de indítja be azt, hogy nekem kell lenni egy vizuális képnek, egy pszichés reprezentációnak, hogy ott el tudjam engedni. Tehát el kell őt engednem, hogy kialakítsam az anyának vagy a gondozónak a belső képét, és ha sikertelen lesz ez az elválás problematikus, de hát beszéltük, hogy itt az összeolvadástól való félelem fennáll. Mentalizált affektivitásról írtam pár szót, a sikeres ráhangolódásról már szó volt, azzal fejlődik a mentalizáció, és a mentalizáció az a folyamat, amiben a belső élményeinknek valami fajta pszichés jelentést keresünk, azonosítjuk, kommunikáljuk, tulajdonképpen valami fajta elmeolvasás történik. És a szomatizációs zavarokban pont ez hiányzik, pont ez korlátozódik, hogy a szimbolizáció nem annyira jó, és szegényes a képzeleti tevékenység. És amikor az érzelemtükrözés, mimika, hang, finom ráhangolódás, és ez azért is nagyon fontos nekünk, meg mindannyiunknak, hogy a terápiában is van egy eltolódás a testi élmények felé, a verbálisról a nonverbális felé, egy kicsit a terápiás kapcsolatban, a pszichoanalízisben, különösen amikor egy fekvőhelyzet van, egy belső-külső szabályozás is történik, mint a csecsemőnek. Együtt lélegzünk, én figyelek rá, meghallom, megérzem, átérzem, tehát hogy az alapszintű érzelmi szabályozást is tudjuk befolyásolni és korrigálni. És ezekből a korai interakciókból fejlődik ki a magén, a hatékonyságérzet, az érzelemtükröződésből pedig a reprezentáció. Tulajdonképpen az a lényeg, hogy mentális állapotokat fogunk tulajdonítani a másiknak. És hogyha ez a mentális állapotok zavartak, önmagamat tekintve, a másikat tekintve, akkor szomatikus szindrómák tudnak kialakulni, hiszen az érzelmek, az izgalmak, az élmények, a negatív élmények élnek bennünk, csak nem tudjuk megragadni őket, nem tudjuk megformázni őket. És ezek az affektív izgalmak, nyugtalanságok legfőképp a cselekvésbe mennek át, azt beszéltük, illetve hát a testbe. Na, a szomatikus megterhelődés zavart, azért is akartam kiemelni, mert már erről korábban is szó volt, hogy ez is nagyon fontos, hogy eddig a pszichoanalízis valamilyen látás, vagy ilyen értelmet keresett, szimbolizációt keresett a testi tünetekbe. Mára már rájöttünk arra, hogy a tüneteknek egyáltalán nincs mindig jelentőség, vagy jelentése. A betegség szótár, meg az ilyenek, azok fölösleges dolgok. Biztos van olyan, amit szimbolikusan tudunk, de például egy allergia, vagy egy ilyen belső izgatottságot nincs szimbolikus jelentése, ez egy tartalmazási terhelődés, amikor az izgalom túlterhelődik, és a test tartalmazza ezt. És nem az a lényeg, hogy ezt most szimbolizáljuk, az a lényeg, hogy a személy tartalmazási kapacitást fejlesszük, fölkínáljuk a saját szabályozási és mentalizációs kapacitásunkat. Tehát, hogy valamilyen egységzavara. És hát elég egyértelmű a következtetés ezekből, hogyha nincs pszichés megélésünk, tehát beragadunk a testünkbe, megszűnik, vagy megzavarodik a közvetítés a kettő között, akkor fejlett érzelemszabályozásra nincsen lehetőségünk, elveszünk a kapcsolatainkban, elveszünk az érzelmeinkbe, kórosan mentalizálunk, túlszorongunk, túlértelmezzük például a szomatikus markereket, például, hogy valami nagy veszélybe vagyunk. Tehát, hogy ez nagyon fontos, hogy ezért korai alaptól szépen összeszabályozódjon. Na de akkor ezt a Gábort mondanám, amit már nagyon akartam mondani. Gábor súlyos betegségszorongásoktól szenved, pszichoanalízise során összeköthetővé vált halálfélelme, meg fog állni a szíve, teljesen egészséges volt. Mi kivizsgáltatja magát folyamatosan, és a ráktól. A korai anya-gyerek kudarca is felszínre tudott kerülni. Szintén egy betegségszorongó anya, nem volt képes anyatejjel táplálni, és mivel az anya rettegett a csecsemő éhenhalásától, cumis üvegből táplálta, és nem az akarata szerint, hanem nyomta bele, mert azt gondolta, hogy folyamatosan életbe kell tartania, mert különben meghal. És ugyanúgy szenvedhetett ezektől az elárasztó, fullasztó tápszertől, ami egyáltalán nem az ő szükségleteit, testi, érzelmi szükségleteit szolgálta, mint aztán az anyának a későbbi indulati kitöréseitről, manipulációitól.
Tehát ki van szolgáltatva ennek az anyai projekciónak, rávetül az anyának a szorongása, és mint különálló saját szükségletekkel rendelkező entitás nem tud megjelenni, és a belső feszültségei, a kapcsolati konfliktusok identitása, veszteségei során, amikor ezek krízisbe kerülnek, csak a testébe tudott bekapcsolódni, tehát a testét tudta megmutatni, hogy valami nagy baj van, hogy összeomolhat, meghalhat, de hogy ez mit jelent az ő számára, éppen milyen aktuális kontextusba helyezhető, azt csak hosszú terápiás munkával lehetett felbontani, vagy kibontani, és hát azt gondolhatjuk, hogy egy ilyen pánikroham, ami egy ilyen szorongási roham alatt van, az egy ilyen abszolút szabályozási probléma. Tehát nincs meg a pszichés szabályozásnak a lehetősége. Hát Ákos, egyébként szoktam őt említeni, olyan nagyon kedvesen hozzá is járul, hogy igen, mondjam el az ő esetét. Neki nagyon, nagyon súlyos szorongó, szerintem ilyen halálfetisista anyja volt, aki állandó szorongásokkal árasztotta el, mindentől meg lehet halni, a pedikűrösnél elvérzünk, a lift leszakadhat, és most ez elég gusztustalan lesz, de a halott kis állatoknak, meg a nagybácsinak a fényképéből ilyen albumot is csinált, ez tuti, hogy valamilyen perverzulva dolog volt, de hogy az a lényeg, hogy ő egy ilyen nagyon bizonytalan, szorongó világban építi fel a saját szelfjét, és úgy építi fel a saját szelfjét, hogy elviszik koncertre 10 évesen, és bedugják a fülét, hogy föl ne robbanjon az agyhártya, vagy a dobhártyája, meg az agya, meg szóval, hogy nagyon sok pozitív hatás éri a kortárs kapcsolatokból, egyébként egy nagyon sikeres emberről van szó, de azt a szintet, hogy valami fölrobbanhat és összeomolhat, egyszerűen évek terápiái alapján sem nagyon tudjuk meghaladni, reflektál rá, tudja, de két elme van egy elmében, tudja és nem tudja, hogy meg fog halni. És az érdekes benne, hogy leginkább attól fél, nem is ettől a meghalástól, mert az tuti, az garantált, vagy az összeomlástól, meg az imposztorságtól, hogy lebukik, hanem az a legelképzelhetetlen a számára, hogy haldoklik. Tehát annak az elképzelése, hogy el kell válnia valakitől, akit szeret, és hogy mind a kettőknek az elválás fájdalma. És hogyha visszagondolunk a korábbi elméletekre, hogyha nem sikerül a különválás a self és a másiktól, az nagyon-nagyon szorongató. Tehát nem tudok megnyugodni a saját reprezentációmmal, és állandóan ilyen szeparációs szorongást fogok átélni. Tehát összefoglalva, fájdalom és a testérzet szimbolizálva megjelenítheti ezeket az elnyomott, retteget érzelmi konfliktusokat. De hát, és Adrienre nézek, aki a testből írja a PhD-ját, és eljött ide hozzánk. Nem mondta, hogy említse meg, de hát mindenképpen fontos, hogy olyanokat is tudunk már, hogy testi tudattalan. A testi tudattalan is ez a misztikus tudomány, aztán mit csinálunk vele, az más kérdés. A testi tudattalan az úgy alakul ki, hogyha a gondozó reakció nagyon erőszakos, elárasztó, vagy egyáltalán hiányzik. Az alany megint láthatjuk, hogy magára marad a testi izgalmával, düheivel, és ezek így nem kapcsolódik semmilyen pszichés tartalom hozzá. És ezek testi emléknyomok, ilyen kis engramok, amelyek betokozódnak, ezt hordozzuk a testünkben, többé-kevésbé valakinek kevesebb, valakinek több, és hogy ezeknek a maradványai, ezek a hiperizgalom, gátlás, zsibbadás, görcsök, szédülés, amik átszövik akár, vagy el is rontatják az ember pszichés állapotát, és azt mondják bizonyos szerzők, hogy a csecsemő ilyenkor, ezt nem tudom, hogy találják ki. Egyébként úgy találják ki, hogy a felnőtt pszichoanalízisekben is megjelenik ez az élmény, hogy egy fekete lyukba zuhan. Ez a leginkább a legközelibb élménye. Tehát ezek ilyen halott testi zónák. És ebben az is két test van. Egy testben vannak ezek a halott zónák, és az egészséges test, ami mindezt hordozza. Csak reménykedni tudunk benne, hogy a pszichoanalízis és egyébként testre fókuszált terápiák közelebb tudnak ehhez jutni. Például most olvastam egy olyan tanulmányt, nagyon érdekes volt. Ez a pszichoanalízisre nem annyira volt jellemző, hogy a testi érzésekre figyel. Tehát, hogy például egy analitikus elmesélte, hogy a paciensnek nem igazán volt pszichés világa, nem igazán volt képzeleti világa, mindig panaszkodott, hogy itt fáj, ott fáj, ezt érzi, és elkezdett erre figyelni. És ahogy ezek meg tudtak szólalni, úgy tudott csökkenni a belső izgalmi állapot, és egyre jobban a szimbolizáció.
Aztán írtam ilyen nagyon, nagyon okos dolgokat, hogy ezek az izgalmak, ezek kezdetben értelmetlenek, és akkor ezekhez adunk valami jelentést, ami nem zagyvaság, mert ha nincs pszichés jelentés, arra nem tudunk emlékezni, és ez a legfontosabb. Nem tudjuk, hogy mi történik. Az emlékezet csak jelentéssel együtt tárolható, és jelentéssel együtt hívható elő. Oké. Ez azt jelenti, hogy egy strukturálatlan tudattalanról kell beszélnünk, olyan erőkről, minősítetlen érzésekről, turbulenciákról, amelyek nem reprezentáltak, ami furcsán hangzik, de azt jelenti, hogy nincs hozzá gondolat. És hogy az a jelentés, az a valami, amit nekünk együtt kell megalkotni a terápiában. Összefoglalva, a test tehát... Még egyet? Hogy a test nem egy ilyen fizikai objektum, hanem igenis, ahogy elmondtam, a szubjektivitás és az identitás és az egész selfünknek egy aktív alakítója, tehát oda-vissza egy kölcsönhatás, és a test, környezet, cselekvés dinamikus egységet alkot. És a meg nem jelenített tudattalan tapasztalatok, akár ezek a lenyomatok, hasítások, töredékek, traumák, most itt bármit fel lehetne sorolni, akár még a születési trauma, hiszen az sem volt tartalmazva, szegény anyánk el volt mással foglalva, már hogy ő is túlélje, nem jutnak el a reflektív tudatba, és itt jönnek be a képi alkotás lehetőségei, tehát cél az ábrázolhatóság, hogy metaforákba és karakterekbe bejussanak ezek a nagyon töredezett elemek. Nagyon gyorsan fogom mondani, mert még 3 esetet szeretnék elmondani. Az első az üres fájdalom és a hiányzó emlékezet. Egy kliens, aki megint a nagyon korai életéveiben élt át egy olyan traumát, hogy a húga beteg lett, és aztán meg is halt. El tudjuk képzelni, hogy a szülőket ez érzelmileg is és ténylegesen is elvonta az ő fejlődésétől, és egy ilyen üres fájdalom maradt benne. Álmokat nem hozott, a húgára ürességgel tudott csak gondolni. És hogy amiről beszéltünk már, az összeomlástól való félelem a jövőbe vetült, állandóan valami katasztrófától félt, és ott a terápiás órákra eljárt, de ilyen nagyon ellenségesen viselkedett, elégedetlen volt a terápia haladásával, visszavonuló védekezéseit szolgált, hogy így elaludt az órákon. Ugyanúgy, ahogy nem beszélt és nem tudott emlékezni a nem reprezentált emlékeihez, mondjuk emlékeknek. Üresnek érezte magát, ahogy a húgára gondolt, azt mondtam, és hogy ragaszkodott ahhoz, hogy egy drága kerékpárt hozzon be a rendelőbe, behozta, hát hogy el ne lopják, ott így betették a terápiás szoba közepén, és a terapeutas paciens is elkezdett bámulni ezt a kerékpárt. Aztán megszólalt a terapeuta, hogy mind a ketten bámuljuk ezt a kerékpárt, ahelyett, hogy gondolkodnánk. Ez nem egy klasszikus értelmezés, de egy olyan fajta értelmezés, ami arról szól, hogy így tudunk találkozni az ürességben, tehát megtörtént valami kapcsolódás, de hogy ez az üresség, ez a hiány, ami nincs feltöltve, és hogy azért mégis ebben a negatív, tehát a hiány, a fájdalom, ami el van hárítva, és akkor ebbe a bicikli bámulásba össze tudtunk találkozni, és az azért el is lendítette egy kicsit a terápiát. Na, egyébként Magaszterz is azt írta, akinek az esetét elmondtam, hogy nem volt valami túl sikeres a terápia, de a paciens visszaírt, hogy azért valamit tudott belőle profitálni. Szóval ilyenek a paciensek, hálátlanok. Meg itt látjátok, hogy itt tartalmazzuk őket, meg ábrázoljuk, meg előadjuk magunkat. Szóval a karakterek bevezetése, képzeleti tevékenység facilitálása. Sára, aki súlyos veszteségeket szenvedett el, szülei korai halála után kerül pszichoanalízisbe, egy olyan jó gyerek benyomását keltette, aki mindent megeszik, amit elé raknak, ezzel tudnám a legjobban jellemezni. Munkájában nagyon sikeres egyébként, de az érzelmű területen nagyon sikertelen, és a kapcsolatok kifejezetten kerülése és hiánya jellemzi. Még növényt sem tartott, mert úgy érezte, hogy nem képes a gondoskodásra. A terápiás térben minden apró változásra figyel, mint hogyha szüksége lenne valamilyen biztonságos térre, és ez a biztonságos tér, mivel hogy a szülei meghaltak, és az édesanyja betegsége mentén nem tudott megélni egy biztonságos testi teret,
az analitikus rendelője lesz ez a biztonságos testi tér, ahol ő egyre jobban megerősödik. Azonban az ő terápiájában egy krónikus dühös időszak alakul ki, folyamatosan ilyen munkahelyi frusztrációkról beszél, nem beszél másról, csak a vitáiról, sír, dühös, egy főnökével akad rá, naponta harcol. Amit én ezt az esetet elhoztam, egy űr áll be a mi kapcsolatunkba, és azt érzem, hogy egyszer nem tudok hozzá kapcsolódni, túl gyorsan beszél, mintha nem lenne értelme a szavainak. Úgy érzem, hogy meghűltem, buta vagyok, nem értem. És arra lehetett következtetni, hogy a harag és a fájdalomtól való megszabadulás kizárta a mentális munkát, kiüresítette az elmét, és már csak ez a harag maradt. De hát azzal, hogy megmentette őt a fájdalom átélésétől, meg is akasztotta a fejlődését, úgyhogy mozgósítani kellett, már jött előre a kép, a képzeleti tevékenységet. És ez azt mondom, hogy nem kínomba, de hogy valami fajta kreativitással megpróbáltam arra fókuszálni és tudatosítani, hogy nagyon sokat olvas, és sok filmet is néz, és én próbáltam az ő élményeihez kapcsolódni, és megkérdeztem tőle, hogy tényleg milyenek ezek a filmek, és hogy nagyon tanulságos volt. Egy ilyen filmjét én is megnéztem. Enola, nem tudom, valakinek ismerős se ez a sorozat, egyébként Alone-nak a fordítva olvasva, aki ilyen édesanyját elveszti, és ilyen kalandokat kell egyedül átélnie, de az édesanyja még, amikor együtt voltak, felkészítette őket tulajdonképpen ilyen nagyon halálos veszedelmekre. Ebben még megjelenik az időtlenség iránti vágya, a végességnek a tagadása, az omnipotencia. Itt tartunk. Azért, és igen, hogy azért is lehetett vele türelmetlen az anyja, ez már semmi baj, ez az értelmezésünk, mert eltűnik az anyja, de felkészíti, úgyhogy egy kicsit a saját életére reflektálva azt gondolhattuk, hogy azért is, mert hogy dühös volt az anyára, hogy nagyon türelmetlen volt vele, és akkor együtt ki tudtuk találni, hogy talán azért volt vele türelmetlen az anyja, hogy félt az ő saját halálától, hogy felkészítse az egyedül létre, ami hát tulajdonképpen egy nagyon megható gondolat. Na, akkor a karakterek fejlődtek a munkába. Fejlődnek, igen. Na, de hogy miért ez történik? Azért történik, mert ő is, mint egy korábban említett hasonló beteg, nem tudnak álmodni. Tehát nincsen a szimbolizációs kapacitásuk olyan szinten, a testi leragadottság miatt, a gyász elakadása miatt, hogy nem tudunk álmokkal dolgozni, nem tudunk mintatérbe kerülni, és a karaktereknek a megjelenése mégis meg tudja mutatni az ő belső terét. Kortalan varázslók, itt még mindig arról van szó, hogy ne halljanak meg az emberek. Trónok harca. Után pedig egy ilyen nagyon sérült, anorexiás, mágus lány kerül a középpontba, Sherlock Holmes, nem tudom, ki ismeri őt, ezek ilyen nagy sorozatok egyébként, ezek a young adult, ilyen fantasy könyvek, és a szereplőkbe való kivetülés mentén azt lehetett elérni, hogy Sára egy sokkal enyhébb lelki fájdalommal tudta megélni az ő saját fájdalmát, a tönkretettségét, az elhagyatottságát, amit eddig hárított, és azzal, hogy rá tudott nézni erre a sérült részére, a sérült Sárára, szépen vissza tudta helyezni és integrálni önmagába. A hasítások csökkenése és a Sárának ez a mentalizáció fejlődése, hiszen én meg is fogalmaztam neki, hogy valahogy ezeken keresztül tudja ő megmutatni a belső történését, az érzéseit és akár a szenvedését. Megjelent Harry Potternek a szülei, megjelentek Harry Potter szülei. Ez azért fontos, mert nagy dühöt is élt át a szülei iránt, akik elhagyták őt. Tehát ez volt az ő tapasztalása, hogy elhagyják őt. És akkor megjelent Harry Potter szülei, ott vannak a szülők, akik már jó belső tárgyként tudnak segíteni a halál torkában Harrynek, és hogy ilyen nagyon pszichoanalitikusan foglaljuk össze, az összeomlástól való félelem, amikor egy trauma megtörténik, ott megtörténik egy belső összeomlás, ott elvesznek a jó tárgyak, tehát a személyiség kiürülés segítség nélkül marad, újra fel kell a jó tárgyakat építeni, és az analitikussal való biztonságos kapcsolat, illetve hát ezek a karakterek, hogy meg tudta látni, hogy nem hagyták el Harryt, hanem belül élnek. Ez nagyon szép gondolat volt.
Igen, és amit említettem, hogy a testi biztonságérzet is nő, hiszen állandóan a meghalás, a ráktól való félelem, meg a rendelőnek a monitorozása zajlik, minden összeomolhat, talán az analitikus teste és az én biztonságérzetem, és egy kicsit a saját testemmel is beszállok abba, hogy nem lesz semmi baj, rendben vannak a dolgok, az a test mindent kibír. Tímea analízise során feltárul, ahogy anyja folyamatosan kritizálta, érzelmileg kínoszta őt. Anyja nagyon nehezen bírta a terhességet, kora szülés is volt, és nem is tudta szoptatni. A apja többnyire távol volt, nem nyújtott segítséget az anyának, aki a negatív érzését egyáltalán nem tudta tartalmazni, a gyerekbe helyezte át. Soha nem volt semmi elég jó, legyél szuper, de ha szuper vagy, akkor irigyelni fognak. És ilyen dűrohamok voltak az anyának, amik oda vezettek, hogy Tímea összeomlott, egy sarokba kucorgott, és valami fajta diszociatív állapotba kerülhetett. És ennek következtében semmilyen megnyugtatást nem kapott, ilyen testi-lelki megsemmisüléstől félt. És amitől az ő engedélyével elhoztam az esetet, egy olyan érdekes dolgot mesélt el nekem, hogy az ő szabályozása, érzelmi testi szabályozása abból állt, hogy ő érezte, hogy valami nem stimmel vele, meg fog halni, össze fog omlani, valami furcsa testérzetek vannak, és azt kitalált, hogy a testében elképzelt egy tasakot, ami hát tulajdonképpen testi, lelki, vagy valahogy a kettő között, és azt gondolt, hogy ezek a furcsa érzetek, mert ez még csak ilyen érzet szintjén van, ebbe a tasakba bele tudnak kanalizálódni, és akkor valahogy ez adott valami érzelmi szabályozás, de hát ez egy ilyen összeomlás előtt álló ilyen kártyavárszerű volt. Aztán a kártyavár össze is omlott, egy szakítás mentén idegösszeomlást is kapott, és majd, hogy nem pszichotikus élmények, megváltozik a testképe, stb. Szóval, hogy tényleg összeomlott az egész identitása, és azt mondta, hogy ami ilyen kísérő élmény volt, hogy ezek a tasakba összegyűjtött érzetek, ezek, mint az ilyen üveggolyók, így szétszaladnak. Szóval látható, amiről beszélünk, Szóval, hogy átmenet van a testiség és a vizualizáció között, hogyha nem tudjuk képekben, nem tudunk igazi érzelmi szabályozást elérni, akkor minden borul. Igen, volt a tasak, és akkor hát a másik fontos dolog, amit akartam mondani, hogy a horrortól, a gyilkos szellemektől nagyon félt, és elkezdett horrorfilmeket nézni, és a horrorfilmek arra szolgáltak, hogy egy kicsit kívülre helyezzék ezeket a nagyon furcsa, üldöző belső tartalmakat, és így akkor kontroll alá vonhatta. Tehát ott van, látom, de mégsem én vagyok. És hát a szereplő ilyen misztikus csapdába esettem, ilyen Stephen King szereplők, amik azért tényleg nagyon ijesztőek, mert elvesznek egy ilyen hurokba, és soha nem találnak ki. De azért mégsem ő, de mégis megélhet, hogy valami ilyesmitől fél. De egyszer csak egyre több órán hozott egy olyan filmsorozat élményt, amelyben egy ilyen Münchhausen by proxy anyuka gyilkolta vagy mérgezte a gyerekét. Nem tudom, látták ezt a filmet, vagy megnevezhető ez a sorozat. Ez az éles tárgyak. Nagyon sokan nézik, mert nagyon érdekes lélektelen van. Nagyon szépen bemutatja azt, hogy hogyan tud rombolóvá válni az anya. És valahogy, ahogy erről beszélgettünk, hogy mi vonza ebbe a filmbe, egyrészt azt mondta, hogy lehetne ennél rosszabb is, mint amit ő átélt, tehát azért ez egy jobb érzés, de hát nem ez volt a lényeg, hanem hogy valahogy átélni azt, meglátni kívülről, hogy ez megtörtént, hogy ez egy valódi trauma volt, és ami folyamatosan foglalkoztatta, hogy miért, tehát hogy mi zajlik egy anyában, mi kell ahhoz, hogy mondjuk bántsa a gyerekét, vagy ne tudjon annyira ráhangolódni, amitől igazán ilyen szorongóvá, üldözötté válik. És azért mondom ezt az éles tárgyakat, mert ezt mások is hozzák. Andrea nagyon hasonló élményeket hoz, és hasonló sorozatokról is beszámol. Ott egy komoly transzgenerációs traumatizáció bontakozik ki. Nagyon elhanyagolt édesanyja őt a autonómia... Hát? Az volt a Münchhausen.
Ez még az előző esethez tartozik, de egyébként nagyon közel van egymáshoz. Hát ez a... Na, mindegy, erre még visszatérünk. Nem? Még vissza egyet? Vissza? Jaj, a poén! A poén! Na, szóval, hogy a transzgenerációs traumákról csak nagyon röviden annyit, hogy nem engedi meg a differenciálódást, mert mi egy burok vagyunk, mi elszenvedjük a traumát, a világ meg ilyen nagyon üldöző, rakjunk oda ki mindent, mi meg legyünk így, kapcsolódjunk össze. És nem engedte, tehát mindent kritizált benne, és amit ő meg tudott ebben kapcsolatban a karakterekkel, vagy ezzel a filmélménnyel való találkozásban fogalmazni, hogy ezek a korai kapcsolati élmények sokszor ilyen megnevezhetetlen, tartós hangulattá válnak. És felnőtt korára jött rá, hogy neki van egy ilyen jó mély, larvál depressziója, ami ezekből a hangulati élményekből alakult ki. És ami a legfontosabb, és akkor itt már a vége fele járunk, hogy tanúja volt egy olyan filmjelenetnek, amiben egy bántalmazás van, és ami traumatizált alanyoknál nagyon gyakran megjelenik, hogy nem hiszik el, hogy ez megtörtént velük. És a film is valami fajta tanúbizonyságot ad arról, hogy ez meg tud történni, és egy védett helyzetben, az analitikussal való biztonságos helyzetben átélhetővé válik, nem kell lehasítani, nem kell tőle megszabadulni, nem kell szétfröccsenteni, nem kell horrorfilmekbe rakni, hanem átélhető és elgyászolható, hogy igen, vele ez történik. Tehát a karakterek, történetek, anekdóták egy fejlettebb szabályozást hoznak, segítenek meg, ez a teljesen misztik, erről egy másodpercet fogok említeni, mi is ezt tanuljuk, és hogy ezek a traumatikus élmények, tehát vissza a traumatikus élmények, befogadhatatlan, töredezett élménytapasztalatokat, végtelen számú forgatókönyvbe lehet elbeszélni, meg tudjuk ezeket álmodni, csak a korlátozott szimbolizációs kapacitással. Én valahogy mostanában ezt találtam ki, hogy úgyis olyan dózis elárasztottság van filmélményekből, könyvélményekből, hogy talán behozhatjuk a terápiába, spontán, nyilvánvalóan nem én mondom meg, hanem bekerül, és akkor rá tudok kérdezni. És hát az érzelmeknek formát adunk, megjelenítjük a traumát, rá lehet gondolni, el lehet tőle távolodni, vissza lehet venni, és hát ez segítheti a belső élet megújulását, és hogy amitől ez nagyon fontos, hogy ha az előadás folyamát nézzük, hogy itt már nem a csákányos feltárás folyik, mit folytottál el, add elő, és akkor örülünk. Nem akarom ironizálni, mert Freud idejében ez egy nagyon fontos gondolat volt, de egy kicsit máshogy gondolunk a tudattalanra, feltárjuk, átmossuk, közel kerülünk a testi lenyomatokhoz, és valami fajta belső vizualizált önszabályozást próbálunk kialakítani. Én nagyjából ezt akartam mondani, hogyha kíváncsiak még a misztikre, akkor nem tudom, itt a kolléganő ad egy percet, mert hogy, ezt el kell, hogy mondjam, ez évi konferencián hallottam, hogy mehetünk-e még mélyebbre. Pszichoanalitikus biológusnak a kutatásait mutatta be, ami olyan kutatások, ami az intrauterin életben vannak kutatva, és hogy eddig azt gondoltuk, hogy a magzati élet ilyen nagyon harmonikus, de kiderül, hogy nagyon is nem, tehát hogy az embrió nagyon sokszor több ciklusban meg van támadva az anyai autoimmun rendszerrel, és hogy ennek a tapasztalata fiziológiai összetevőkben összefoglalható, és az a fiziológiai tapasztalatot is átvisszük a későbbi kapcsolatainkra. Ilyen fiziológiai összetevők, a mozgás, a hasadás, befogadás, kiengedés, belépés, kilépés, ne kérjenek példákat, mert nem tudok erről se egy szinten, ezekről gondolkozzunk. És nem is metaforák, hanem ezek ilyen biológiai tények, amiből lehet következtetni rá autista gyerekeknél, a játékban, a fantáziákban, a testi viszontáttételben tudnak ebből megjelenni ilyen élmények, és hogy azt gondolják ezek a kutatók, hogy ezek 4 összetevő, ami az intrauterin életbe kapcsolódik, és annak a sikerét mutatja, a kölcsönösség képességéhez kapcsolódik, ami a másik emberrel a empatikus kapcsolat alapja, hogy tartalmazók is tudjunk lenni, tartalmazni is tudjunk, és kapcsolódni is tudjunk.
az történt ezzel a Tíma nevezetű paciensemmel, aki ez a horror, meg egyebek, hogy megálmodja, hogy egy ismerőse arra kéri, hogy üljön be egy dobozba, csak hogy milyen fantáziákat tudunk ezekről alkotni. Felmennek egy ház tetejére, és azt mondják, hogy nyugodtan biztonságban legyen benne a dobozba. Nem történik semmi baj, és lelöki. Tehát, hogy ki tudja, hogy milyen mélységben tudnak megjelenni a mi traumáink, az a lényeg, hogy ezek korrigálhatóak, befogadhatóak. Ha félünk ezektől, nem jelennek meg, akkor bennünk maradnak, és szétzilálják a pszichés életet, és szétzilálhatják a pszichés életnek a integritását, és tüneteket okozhatnak, lélektani tüneteket és testi tüneteket egyaránt. Ez egy bevezetés volt a modern pszichoanalitikus elméletekben, amit mi is tartalmazunk, és próbálunk együtt ezekbe lenni. Nem tudom, hogy mennyire volt hasznos, meg tudjuk a kérdések során, úgyhogy akár, hogyha megjelent karakterekről is tudunk egy kicsit beszélgetni, hát ha lesz valaki olyan bátor, hogy elmeséli, hogy neki ez a karakter hogy jött föl, és mit jelentett az ő számára, úgyhogy mindenre van itt lehetőség, ugye Leila, és akkor átadom neked a szót. Jaj, a poén. Na, ez az angol... az angolosoknak kis robotemberkel mondják, consciousness, I feel very self-conscious, aminek 2 jelentése is van. Én nem tudom, hogy melyik a jelentése. Az egyik azt jelenti, hogy ilyen magabiztos vagyok, de a másik azt jelenti, hogy ilyen zavart. Tehát a self-consciousnek ez a 2 jelentése van. Amióta elnyertem az én tudatomat, a tudatosságomat, azóta nagyon zavart vagyok. Mondjuk legyen ez a jelentése, de az arc az inkább azt fejezi ki, nem? Na jó, ez a poén része volt, hogy nagyon köszönöm a figyelmet, és nagyon várom a kérdéseket és a visszajelzést.